Az elmúlt években nem nagyon volt jellemző a sényűi csapatra jelentős játékos mozgás, ezen a nyáron viszont kicserélődött a keret harmada. Távozott Prakonham Ádám, Pál Zsombor, Nagy Máté, Járás Levente, Mányi Bence és Tóth Márk. Érkezett Cigándról Matyi Zoltán, Nyírgyulajból Pataki István, visszatért Újfehértóról Jócsák Dávid és Barta Csaba. A Spari 2-től érkező Ignéci Martin és Szondi Levente megfelel a fiatal szabálynak, miként a saját utánpótlásból felkerülő Nagy Zoltán is. A legnagyobb erősítésnek az mondható, hogy Kapacina Valér marad Sínyűn. A szezon végeztével volt egy elég komoly érdeklődés, amin megmondom őszintén, hogy azért egy jó pár napig gondolkodtam is, aztán a vezetőséggel leülve és az edzőkkel egy megbeszélés után úgy döntöttem, hogy mégis maradok Sínyűn. Jól érzem itt magam, itt lakik a családom is, és azokat a célokat, amit felvázoltak, azok szimpatikusak voltak, és úgy döntöttem, hogy maradok Sínyűn. A csapatnak is hál' Istennek jól ment, volt egy elég jó, komoly győzelmi sorozatunk. Azt gondolom, hogy ezen kell dolgoznunk, hogy ezt a jövőben minél tovább ki tudjuk tolni. A saját teljesítményemmel igaz, hogy 25 gólt tűztem ki magamnak célul, 24 lett meg, hát remélem, hogy a mostani bajnokságban meg lesz a 25. A Spari második együttese az elmúlt hét elején kezdte el a felkészülést a megyei első osztályú bajnokságra. A csapat 6 edzőmeccset játszik már az új vezetőedző, Tudja Dávid irányításával. Őszintén megmondom, hogy váratlan volt a felkérés, viszont ahogy már más portálokon is lenyilatkoztam, nagyon megtisztelő volt, hogy a klubvezetőség rám gondolt, úgyhogy szeretnék ezzel a lehetőséggel a továbbiakban élni majd. A keretnek a magi hálisenek együtt maradt, egyedül a Stankó Dávid volt, ugye, aki a felnőtt csapathoz tartozott már a tavalyi évben is, őt ugye a felnőtt csapat Kazincbarcikára kölcsön tudta adni, illetve a Szabó Bálint, ő is ugye mint fiatal a felnőtt csapat tagja volt. Ő ugye Újpestre tudott elszerződni, most jelen pillanatban ugye 4 játékosunk van a tartalék csapatból, aki kint van a felnőtt csapattal edzőtáborban. Az ő helyüket próbáltuk meg feltölteni a tavalyi U17-es csapatból, a mostani U19-es gárdának a magjával. A Spari 2 az előző idényben bajnoki címet szerzett a megyei első osztályban, az NV3-os osztályozón azonban nem sikerült kivívnia a feljutást. A következő szezonban is a játékosok fejlődése a fő cél. Igazából nem helyezésbe gondolkodunk, hanem a játékosoknak a képzésébe, tehát a klubnak, illetve nekünk a tartalék csapatnak egyetlen egy célja van, hogy a tartalék vagy a felnőtt csapatot kiszolgáljuk, mind azokkal a sérültekkel, akik esetleg a későbbiekben visszatérnek, majd nekik játék lehetőséget adjunk, illetve nekünk ugye az a feladatunk, hogy azoknak a tehetséges fiataloknak adjunk játék lehetőséget, képezzük őket úgy, hogy jövőben a felnőtt csapatban minél több játékpercet tudjanak majd kapni. A szerdai felkészülési meccset a Sínyű nyerte 6-1-re. A sínyűiek legközelebb szombat délelőtt 11 órakor a Hajdúszoboszlót fogadják, a Spari 2 pedig szintén szombaton 11:30-as kezdettel a Kisvárda 2-t látja vendégül.